Van benned valami, amit a világ nem vehet el. Gnosztikus arszpoetika. Van bennünk valami, amit én egyetemes intelligenciának nevezek. Ez az az impulzus, amely pillanatról pillanatra teremti az életet. Nem csak bennünk, hanem az egész természetben, az egész élővilágban, világegyetemben jelen van. Gyermekként még nagyon közel vagyunk hozzá, egyként mozgunk vele. Aztán ráépülnek a kondicionálások, a félelmek, a tanult minták, a sérülések, és egy idő után már nem látjuk a valóságot. Nem azt látjuk, ami van, hanem azt, amit a szűrőinken keresztül látni engedünk magunknak. Számomra a legfontosabb kérdés nem az, hogy mennyit beszélünk szeretetről, együttérzésről, fejlődésről vagy ébredésről. Ezeket a fogalmakat nagyon könnyű kifordítani és manipulálni. Számomra az igazi kérdés az, hogy látom-e a valóságot vagy sem. A spiritualitás területén különösen nagy az önbecsapás veszélye. Az emberek előbb kérdőjelezik meg a politikát, az oktatást, az intézményeket, a médiát vagy a neveltetésüket, mint a saját spirituális, vallási hiedelmeiket és ezen rendszereket. Pedig ezeket ugyanúgy meg kellene vizsgálni. Az egész világ tele van olyan történetekkel és hazugságokkal, amelyek eltakarják a valóságot. De az a belső impulzus, amiről beszélek, az ezen kívül van. Nem a világ rendszeréből ered. Nem függ attól, hogy milyen korban élünk. Attól sem, hogy fiatalok vagyunk-e vagy idősek. Pillanatról pillanatra megmutatja, mi az életigenlő, mi az, ami egységben tart, mi az, ami a valóság, amivel tisztán látom önmagamat és a környezetemet. Nincs ennél fontosabb feladat. Mert minél inkább elszakadunk a belső impulzustól, annál inkább belekeveredünk a kollektív őrületbe. Minél kevésbé látjuk a valóságot, annál könnyebben sodornak bennünket a külső erők. A spiritualitás eredeti célja szerintem nem más, mint visszatérés ehhez az eredeti természethez. Ezt én egységtudatnak hívom. Az egységtudat számomra nem valamilyen misztikus köd, nagyon is konkrét. Azt jelenti, hogy az ember lénye, az ember egész lénye, a gondolatai, az érzései és a cselekedetei összhangban vannak a belső impulzussal. Erről beszélnek a misztikusok, szentek is, amikor az imát idézik. Ne az én akaratom, hanem a te akaratod legyen meg. A régiek tudták, hogy az isteni, a valódit, a valósat jelenti. És az sérthetetlen. Megkérdőjelezhetem én azt, hogy mi a valóság, de mindegy, hogy mit gondolok vagy hiszek róla, attól a valóság valóság marad. Ezért derül ki mindig előbb-utóbb az igazság. Amikor megtört, feldarabolt én részeink, tudatunk különálló részei helyett egészként, egyként működünk a valóság szerint. És akkor rend van. Amikor ez történik, az ember természetesen érzi, hogy önmaga. Nem azért, mert felépített magának egy azonosságot, hanem mert megszűnik a belső rendezetlenség, és az eredeti rend működik. Amikor van valóságot látó alapom, akkor belső szilárdságom is van. Akkor fel sem merül, hogy elég jó vagyok-e, spirituális vagyok-e, szeretetteljes vagyok-e, jól döntöttem-e, mit kellene még elérnem, stb. Ehelyett van felelősség, van helyes ítélőképesség, és van egységbenlátás. Ez a valódi szabadság. Mert harmóniában lenni egyszerű, a dolgok a helyükön vannak, és ebből tényleg az bontakozik ki, ami az adott körülmények között akkor, ott a legjobb. A legtöbb ember nem azért nem talál rá erre, mert túl nehéz lenne,
hanem azért, mert annyi hamis réteg rakódott rá, hogy már nem tud különbséget tenni igaz és hamis között. Nem érzi belül, mi az, ami igaz. Vagy ha érzi is, nem meri érvényesíteni. De miért? És ha nem a belső igazság szerint él, annak milyen ára van? Megtörtség, szétesés, ellentmondások. Szenvedés. Ezért kezdi keresni az ember kívül a megváltást, idézőjelben, a megszabadulást, és ez egy még nagyobb veszély felé tolja a már amúgy sem jól lévő embert. Spirituális rendszerek felé, amelyek a kereső megtört mi voltjára ülnek rá, és aknázzák azt ki. A megvilágosodásról más véleményem van, mint a legtöbb spirituális rendszernek. Szerintem nagyon sok út nem a valósághoz vezet vissza, hanem eltávolít tőle, amikor a cél az, hogy egy külső, nagy, megvilágosodott figura státuszát kövessük, mintha tőlük függne az igazság. Nem hiszek a tanítók és követőik hierarchiájában, és nem hiszek abban sem, hogy a reinkarnáció vagy más hasonló manipulatív tanok, amelyek elkülönült azonosságokat feltételeznek, amelyek egy különálló énként bukkannának fel itt vagy ott, a múltban vagy a jövőben. Ez csupán egy széthasadt működés szétterjesztése, egy hamis elképzelés, ami a valódi egységből nézve csak egy törésből, és nem az élet folytonos, jelenlévő megnyilvánulásából és áramlásából fakad. Számomra a valódi spiritualitás az, amikor nem egy elvont eszményt hajszolok, hanem a testben, a jelenben kibontakozó egységben vagyok. Ezzel szemben sokan valamiféle kozmikus megvalósulásra vágynak. Emögött én inkább valóságtól menekülést és státuszszerzést látok. Hadd mondjam el, mi az, amit gyerekkorom óta tapasztalok. Amikor az ember egységben van, és a testtel együtt, a testben integráltan érzékel, ugyanazt az egységet tapasztalja meg, amit mások kihelyeztek kozmikus állapotokban, és ott keresnek. Például egyetemes szeretet, feltétel nélküli szeretet, a szenvedés hiánya, az állandó teljesség, amely nem függ a körülményektől, stb. Ezek nem kozmikus, vagy csak fejben megélhető, vagy a testen kívüli tudatállapotok. Ez legmélyebb, legalapvetőbb, legemberibb mi voltunk és minőségeink. Így születtünk. Ez az alap létállapot, amelyre minden további valós tapasztalat épülhet. És ahogy növekedünk, ez természetesen terjed ki a családra, az élőlényekre, a környezetünkre, egész életünkre az egyetemes intelligencia természetes lüktetéseként. Szerintem sok ilyen ember van. Csak lehet, hogy nem látjuk őket. Az egység a pszichéstől a kozmikusig, az egy tudatnak a különböző megnyilvánulásai nem a testtől elszakítva jelennek meg, hanem a testben bontakoznak ki. Ez az egy helyen lévőség a teljes potenciál, a teljes tudatosság, melyben minden a helyén rendben működik, és ott bontakozik ki, ahol éppen van, pillanatról pillanatra. Van bennünk valami, amit én egyetemes intelligenciának nevezek. Ez az igazság lüktetése, amit te is érzékelsz, amit te is érzel. Itt és most, mindig. És ezt semmi sem törheti meg, vagy veheti el. Egyetlen dolog érdekel. Látom-e azt, ami van? Látom-e a valóságot? Érzékelem-e azt, ami igaz? És azzal egyként mozgok-e? Számomra ez a gnózis lényege. Mert ha látom, akkor kapcsolatban vagyok azzal az impulzussal,
amely az életet pillanatról pillanatra létrehozza. És ez fordítva is természetesen igaz. Amikor egy vagyok az élet forrásával, a valóságban vagyok.